De ami a legnagyobb baj ezeknél az ikreknél, a fejüknél összenőtt ikreknél, hogy a közös a vénás rendszerük. 2001-ben Pataki Gergely plastikai sebész barátommal, nem akarok nagy szavakat használni, de így volt. Beakadt először az én fejembe, aztán az övébe Teréz anyának az a mondata, hogy nálam a szeretet cselekvést jelent. Az a gyógyító példaképünk. És erre alakult meg a Cselekvés a kiszolgáltatottakért alapítvány. Gergely, azt nem tudom, hogy pontosan neki ez hogy jött, de elkezdte a bangladesi égés plastikai sebészeti missziókat. És a 2017-esben elhívott engem is, így jutottunk el november 23-án abba a szobába, ott a Dhaka Medical College-be, ahol a professzor úr elhozta az ikreket. Akkor még azt hitték, hogy ez egy tisztán plastikai sebészeti eset, de hát ahhoz az kell, hogy csak a bőrüknél legyenek összenőve. Ezek bizony a fejtetőn, a koponyacsont és az agy van szorosan összetapadva, de ami a legnagyobb baj ezeknél az ikreknél, a fejüknél összenőtt ikreknél, hogy a közös a vénás rendszerük. A nagyon magas halálozási arányt ezeknél a fejüknél összenőtt ikreknél pont ez a közös vénás rendszer szétválasztása okozza. Ez ilyen 70-80%-os az elmúlt 50 évet úgy visszanézve. És meg is jött a kreatív gondolat ebbe a mély imádságba, ott abba a szobába. Az ima visz le téged abba a mélységbe, ahonnan jönnek az intuitív ötletek, kreatív ötletek, és ezek nem csak a hitéletre vonatkoznak, hanem a mindennapi életedre, például a tudományodra, a munkádra. Így függ össze az imádság, meg a böjt a tudománnyal, a hit az ésszel. Mi lenne, ha megpróbálnánk ezt a borzalmas, heroikus, nyílt műtéti beavatkozást fölosztani 2 lépésben, lecsökkenteni a 30 meg 24 órás időket, érpályán belüli sebészettel, szétválasztjuk a közös keringést. Ahogy egy katéterrel bemegyünk a szívkoszorúserekbe és kiszedjük a trombust, ugyanígy megyünk be az agyerekbe, csak ott sokkal nagyobb ugye a rizikó, és szedjük ki adott esetben a trombust, stroke esetén, vagy látjuk el a legsúlyosabb értorz képződményeket. Az a baj, hogy ezek eldurrannak, véreznek, és akkor abba halnak meg. Ez jutott eszembe, mivel itt is egy közös képződmény van, mi lenne, ha endovaszkuláris úton csinálnánk? Tovább imádkoztam, ahogy azt szoktam, mindig Jézus imát mondok különben. És a következő nyilvánvaló nem ötlet, hanem evidencia volt az, hogy én együtt dolgozom itt a Honvéd kórházban egy fantasztikus virtuózzal, Mozartja ennek a szakmának, ennek a katéteres agyi érsebészetnek. Hudák Istvánnak hívják különben. Olyan térlátással rendelkezik, hogy egy ilyen kétsikú érfestésen ő azt egyből térbe átülteti az agyában. Megcsinálta 3 órás műtéttel a komplett feltérképezést. Elkezdte ilyen teszt szerint egy ballont fölvezetett oda be, lezárta, és nézte, hogy mi a hatása. El tud folyni a vér, vagy elkezd sűrűsödni, pangani. És 4 óra megfeszített munka után jutott el, tehát az már összesen 7 óra megfeszített munka után jutott el, mint egy Monteverest expedíció, olyan volt különben, hogy azt mondta, hogy kiment a szülőkhöz, és azt merte mondani, hogy nézzék, 20% hogy belehalnak a gyerekek, 80% hogy túlélik. És a szülők sírva fakadtak, és azt mondták, hogy kérjük, mert ez így nem élet. És bement, és megcsinálta, és elzárta, és a gyerekek szépen fölébredtek, és teljesen jól vannak. A másik gondolat meg az volt, hogy nekem is van ehhez egy ötletem, meg pedig egy ultra mikrosebészeti technika, amivel teljesen tudom küszöbölni az élettani kézremegést. Robotkéz technikaként közöltem le még 6-7 éve. Ez is egy ilyen, ez például rózsafüzér imádságba jött ez az ötlet. Nem a tenyérélen támasztok, ahogy az szokás, hanem előre viszem, és építek mindig egy megtámasztási pontot az Újhegyen. A utolsó megtámasztási pont és a műszervég közt már nincsen olyan izület, ami átvigye az élettani kézremegést. Így látni, hogy nem nagy, de egy icipici kézremegés van, igaz? Látni. Látni, hogy van azért, igaz? Na most, hogyha így támasztok, így, akkor így megszűnik. Csak ehhez nagyon be kell gyakorolni ezt az Újhegyről való operálást, mozgást. 14 éve járok, minden reggel
a Bonzterembe kezdem a napomat. Ez az a hely, ahol a halál örvendve siet az élet segítségére. Kevés ilyen szép megfogalmazás van, nem? 1,4 óra, 1,5 óra. Minden nap. Minden reggel. Minden reggel, igen. Ilyenkor egyedül? Egyedül, ott a halottakkal vagyok együtt, különben egy nagyon komoly spirituális dolog. Ugyanúgy, ahogy az Úr Jézus föltámadt, a dicsőséges testbe történik a feltámadás, és amikor belép a apostolokhoz, a tanítványokhoz, akkor ő nem úgy néz ki, mint ahogy nagypénteken délután 3-kor kinézett a kereszten. Vissza akarom terelni Európát a Bonztermekbe, hogy ne élőkön gyakoroljunk. Európa fél a haláltól. Összegészében véve lejöttünk a 80%-os halálozási arányról körülbelül 50%-ra, de hát még mindig sajnos ez is benne van. Mert azért az agynak a szétválasztása a koponyacsontoké, utána a visszaépítése a koponyának, utána ugye a agyburoknak a teljes rekonstrukciója, és akkor jönnek a plastikai sebészeti műtétek, benne az infekció veszéllyel, különösen az ottani körülményekben. Hát azért ez még mindig nagyon húzós, de nem lehetetlen. Most az következik, hogy a Pataki Gergely, a plastikai sebész barátunk, kimenne április végén és betenni a bőr- és kötőszöveti tágítókat. Amikor visszaépítettük a koponyát, be kell fedni, valahonnan kell lopni a test más részéről, vagy odahúzni bőrt. A fertőzés veszély az borzasztó nagy, mert nem jók a körülmények, na hát most ezt nem kell ecsetelni. Ők ragaszkodnak ahhoz, hogy nem akarnak elmenni külföldre, hát nyilván megfizethetetlen, így meg nem akadt vállalkozó, hogy Bangladesbe ezt megcsinálja. Nekünk meg az a koncepciónk, hogy a bajt nem idehozni kell, hanem helybe kezelni. Legalább két idegsebészeti tím kell, hogy amikor széthúzzuk a gyerekeket, szétválasztjuk. 2 plastikai sebészeti tím, műtősnök, aneszteziológusok, 10 biztos ki fogunk menni. Azt nem lehet, hogy kritikus helyzetben nyelvi nehézségek legyenek. Tehát az egyik feladat a szakmai készülés, a másik feladat meg az alapítványnak összekoldulni ezt a nem kevés összeget. Ilyen néven fut ez, hogy cselekvés.org.